Evo, došli smo do jednog specifičnog predavača, to nam dolazi iz Slovenije. Njen rad života je umjetnost, kreacija, ples, muzika, pa opet ples, pa muzika, pa akcija i tako ona ide u svoj život. Završila je muzičku akademiju, radila kao dirigent, pedagog, punih 25 godina. Sadašnji suprug Tomo dao joj prvu informaciju. Oduševljenje je bilo bez granica, kako za Forever, tako i za supruga Tomu. Danas u Foreveru nastavlja opet uz muziku, akciju, ples, muzika, akcija, ples, postići svoje ciljeve. Naravno, minimum diamond poziciju. Tajna, kuća na Mauricijusu. A znate temu? Izgradnja kruga kupaca. Pozdravite našeg predavača, senior menadžera Andreju Brumet iz Slovenije. Lep pozdrav vsem skupaj. Mindenkit üdvözlök. In iskrene čestitke vsem supervizorjem, ki ste danes tukaj. Szívből gratulálok mindenkinek, aki teljesítette a Porecsi programot. Oziroma vsem, ki ste si s svojim delom prislužili vstopnico na današnji reli. Vagyis munkátokkal letettétek azt, ami kellett ahhoz, hogy itt legyetek és tanuljatok. Torej, kot je že bilo omenjeno, moja današnja tema je izgradnja mreže kupcev. A mai témám a vásárlókör kialakítása. O tem je bilo seveda že večkrat, predvsem tudi te dni, veliko povedanega, napisan. Erről már sokat hallottatok más előadóktól is, sok le is volt írva már. Napisanega, preizkušenega in podprtega z dokazi. Podprtega z dokazi. Sokat hallottatok, és higgyétek el, ez mind alá van támasztva háttérmunkával. In to uspešnimi dokazi, saj imamo v našem podjetju veliko uspešnih menedžerjev. Ugyanis sok sikeres menedzser van az üzletben. Kupci so v današnjem času zelo razgledani, osveščeni. A vásárlók ma széleskörű tudással vannak ellátva, Razvajeni v dobrem pomenu besede. és el vannak kényeztetve. Saj danes že skoraj vsi uporabljajo internet in socialna omrežja. Többségében mindenki használja a szociális hálózatokat, az internetet. Internetna prodaja je pravzaprav preplavila že cel svet. Az egész világot elhárította az internetes eladás, Vendar številni zagovorniki uspešne prodaje še vedno zagovarjajo individualni pristop in kontakt med kupcem in prodajalcem. de még mindig sok sikeres forgalmazó azt mondja, hogy a személyes kapcsolat nagyon fontos. Moram priznati, da sem tudi jaz bolj zagovornik osebnega pristopa, saj menim, da je ta bolj pristen in nazoren. Azért mondom ezt, mert én is közéjük tartozok, szeretek a vásárlókkal foglalkozni közelről, Ker kupci velikokrat kupujejo s čustvi, lahko proizvod vidijo, ga preizkusijo, stestirajo. A vásárlást ugyanis sokszor ösztönzi az érzelem, az érzelmek, szeretik látni, hallani, kipróbálni a dolgokat. Torej, Forever smo ljudje, ki delimo svoj posel, delamo svoj posel na ljudeh, ki nam prihajajo naproti. Szóval a Forever
üzlettársai, olyan dolgozók vagyunk, akik azokkal az emberekkel dolgozunk, akik szembe jönnek velünk. In če želimo biti uspešni v tem poslu, moramo, tako kot seveda je bilo že velikokrat rečeno, najprej zgraditi sebe, da lahko izgradimo posel. Ebben az üzletben, mint sok másban is, nagyon fontos ezért, hogy először kiépítsed magad, utána tudod kiépíteni az üzletet. Zame najbolj pomembne karakteristike oziroma kvalitete so seveda vera, navdušenje in samozavest. Nekem ezek közül a legfontosabb, amivel föl tudod építeni magadat, a hit, a lelkesedés és az önbizalom. V koga morate verjeti, najbolj verjeti? Kibe kell legjobban hinnetek? Vase. Magatokban. Kdo vam bo verjel, če sami ne verjamete vase? Ki fog bennetek hinni, ha magatokban nem hisztek? Ko verjamete vase, odpadejo vsi strahovi in vsi dvomi. Amikor hiszel magadban, akkor ledülnek a falak, eltűnnek a nehézségek. Ali veste, da 90% zavrnitve in negativnih izkušenj v prodaji že vnaprej ustvarimo sami? A 90% sikertelenséget az üzletben, ebben az üzletben már előbb, mint elkezdjétek csinálni, magatok készítétek elő. Ko razmišljamo, ne morem, Mikor arról gondolkodtok, hogy jaj, én ezt nem bírom, ne vem, nem tudom, ne znam, nem akarom, ne vem, če bom zmogel. nem tudom, hogy abszolút kell ez nekem, To takoj kupci opazijo na našem obrazu, ez látszik rajtatok, ezt kisugározzátok, amikor valakivel beszéltek. v naših očeh, v našem glasu. Kiolvassák a szemeitekből, hallják a hangotokon, In v drži našega telesa. és persze a test állásotokon is. Torej, vera je zelo pomembna. A hit nagyon fontos. In potem navdušenje. Aztán a lelkesedés, Ko preizkusite proizvod in ko imate dobro izkušnjo o proizvodu, lahko z navdušenjem predstavite proizvod. ha önmagad kipróbáltad a terméket és tetszik, akkor lelkesen tudod ajánlani másnak is. Če boste ljudem predavali, koliko vitaminov je v gelu, našem gelu, koliko mineralov, koliko aminokislin, vas nihče ne bo poslušal. Az embereknek csak arról beszéltek, hogy mennyi vitamin, mennyi aminosav van, mennyi más minden van ebben a gélben, nem lesztek igazán sikeresek. Ljudje si želijo vedeti, kakšna bo transformacija, kaj bodo dosegli, kaj se bo zgodilo, ko bodo spili ta gel. Az embereket főleg az érdekli, milyen lesz a transformáció, mi lesz annak az eredménye, ha megisszák ezt a gélt. Torej, če ste ga preizkusili in veste, da je top izdelek, ker se počutite boljše, ker ste dvignili imunski sistem, ker se je izboljšala vaša koža, vaši lasje, Ha magadon kipróbáltad, és tudod, hogy neked jó volt, hogy az immunrendszered javult, a hajad megváltozott, bőröd, emésztésed, boste ljudem lahko predali to informacijo z navdušenjem. Le kdo ne bi kupil tega gela, zato ker bo izgledal lepše in se počutil boljše. akkor ezt lelkesedéssel átadhatjátok más embereknek is, mert már magatokon megéreztétek. Navdušeni morate biti tudi nad poslom, ki ga delate. Az üzletet ugyanúgy lelkesen kell csinálni. Morate imeti natančen cilj in motiv, zakaj to počnete. Legyen pontos célotok, motívotok, miért csináljátok. Če boste imeli jasno sliko, kako ste finančno in časovno svobodni, Ha tiszta képetek lesz arról, hogy milyen szabadok lehettek, és mennyi finansz zsozsó lesz belőle. kako si kupujete hišico ali avto, Látjátok előre álmaitokban, ébren, hogyan vásároljátok meg az autót, a házat, potem gotovo ne boste obupali že v nekaj nejih, ker vas bo jasno vodil cilj, kaj si želite, zakaj pravzaprav greste ljudem naproti in jim z navdušenjem predajate to, kar počnete.
akkor az esetleges néhány nemtől nem fogtok rögtön visszatorpanni, mert megvan a fejetekben a cél és az akarat. In seveda samozavest. És persze az önbizalom nagyon fontos. Samozavest nima nič opraviti z zunanjim svetom. Az önbizalomnak semmi köze a külső világhoz. Nima nič opraviti s tem, kaj ste po izobrazbi in kaj delate. Semmi köze ahhoz, milyen iskolát végzett valaki, vagy mit csinál. Samozavest je odraz vašega notranjega prepričanja in zavedanja, da verjamete in veste, da lahko uresničite čisto vse, kar ste si zamislili. Az önbizalom a belső tudaton múlik, hogyha elég elhatározottak vagytok, hogy azt, amit akartok, el is fogjátok érni. Kaj pomislite o besedi prodaja? Mire gondoltok, amikor elhangzik a szó, hogy eladás? Kaj vam pomeni ta beseda? Mit jelent ez a szó? Ali vas stiska v želodcu, ko pomislite, da morate nekomu nekaj prodati? Megszorul a hasatok, amikor arra gondoltok, hogy valakinek valamit el kéne adni? Ali imate cmok v grlu, ko imate pred sabo seznam in morate klicati ljudi? Gombóc van a torkotokban, amikor arra gondoltok, hogy itt a lista, ki mindenkit kell fölhívni? Če se vam to dogaja, potem nimate veliko možnosti, da boste uspeli v našem poslu. Ha így csináljátok, akkor sajnos azt kell mondanom, nem sok remény van. Beseda prodaja je samo beseda. Az eladás szó az is csak egy szó. Pomen ji da ste vi. Pomen ji da ste vi. Az értelmét ti adjátok. Torej, zame je to samo način, kako lahko za svojimi izkušnjami, navdušenjem predam ljudem svojo izkušnjo, jih navdušim in jim pomagam pravilno izbrati in se pravilno odločiti. Nekem ez a szó csak annyit jelent, hogy a tapasztalatommal és a lelkesedésemmel az embereknek átadhatom azt a lehetőséget, hogy ők is megkapják. Seveda je za samozavest pomembno in potrebno tudi znanje. Az önbizalomhoz viszont persze fontos a tudás is. Torej, vera, navdušenje in samozavest se odraža v našem telesu, A hit, lelkesedés, önbizalom a testünkben valósul v meg, našem glasu, a hangunkban, besedah szavakban, in glavi, se pravi, to so naše misli. fejünkben. Ali smo pošteni? Ali smo pošteni? Fontos, hogy az ember Iskreni? őszinte legyen. Bocs. Ali smo pošteni? A memóriában mélyen bent vannak a szavak, csak nem mindig a random accessben. Torej, iskrenost, poštenost, sočutje, Őszintesség, hit, szimpátia, tudi to ljudje začutijo. ezt mind az emberek érzik. Torej, primer. Példa, Poglejmo si nekoga, ki je nesamozavesten, ves zamišljen, negotov in ves zamišljen hodi po ulici, njegova drža je toga, razmišlja. vegyünk egy példát, valaki, aki az utcán úgy jár, hogy lehajtott fejjel, meggörnyedve, lapult fülekkel, Kje bi dobil ljudi? hol Odkud? látja az embereket, Kako naj povečam posel? hogy csináljon nagyobb üzletet, azon gondolkodik, Kako naj obdržim še stare kupce, ki jih že imam? hogy tartsam meg az eddigi vásárlókat. Ljudje pa hodijo mimo njega levo, desno, Az emberek meghaladnak mellette elől, hátul, spredaj, zadaj. jobbról, balról. A on nikogar ne vidi, ker je zamišljen, negotov in Ő pedig nem látja őket, mert bizonytalan és saját világába bele van zárva. torej vse priložnosti bežijo mimo njega. Az összes lehetőség elsuhan mellette. Zdaj pa poglejmo nekoga, ki je samozavesten, Most még nézzünk meg valakit, aki önbizalmas, ponosno, samozavestno gre v svet med ljudi, nyíltan néz a világra, fölemelt fejjel, ve, kaj hoče in ve, kaj si želi. tudja, mit akar, mit kíván, Nima mar, kaj si drugi mislijo o njemu,
kajti on točno ve, kdo je, Nem kaj azzal zmore. foglalkozik, mit gondolnak az emberek körülötte, mert pontosan tudja, ő ki és mi. Z nasmeškom pozdravlja in nagovori ljudi, Könnyedén beszél az emberekkel, mosolyogva, kajti nasmeh je najboljši zaveznik pri sklepanju poslov. az üzletkötésnél ugyanis a mosoly a legjobb munkatárs. Nasmeh je tudi najlepši pozdrav prijatelju. A legszebb köszönet, Zdravilo za žalostne in otožne, gyógyszer a bánatosoknak, nič ne stane, és semmibe se kerül. a čudežno deluje. De csodákat tud művelni. Deluje zato, ker je darilo Azért működik, mert ajándék. in osreči oba, tistega, ki daje in tistega, ki ga prejema. És mindketten szerencsések utána az is, aki adja, és az is, aki kapja. Torej, vaja dela mojstra. Gyakorlat csinálja a mestert, Poglejte tole jabolko. nézzük meg az almát. Od zime se je pripravljalo, Már a téltől készült, preživelo zmrzal, átélte a fagyást, hude vetrove, szeleket, uničujoče nevihte, viharokat, pa vendar je cvetelo, és mégis dišalo, illatos, se debelilo kövéredett, in pustilo utrgati, ko je prišel njegov čas. és akkor engedte magát leszakítani, amikor eljött az ideje. Tudi vi že ne boste jutri postali najboljši prodajalci. Ti is, ha még holnap nem lesznek a legjobb üzletemberek, Vendar zagotovo boste postali. higgyetek benne, hogy egyszer hamarosan azok lesznek. Veliko sreče Sok szerencsét ehhez, in pozitivnih, vseh pozitivnih lastnostih, ki jih potrebujete, és da vas, minden pozitív gondolkodást ahhoz, da vas nikoli nič ne ustavi. hogy soha semmi meg ne állítson benneteket. Sledite svojim sanjam. Kövessétek az álmaitokat. Hvala.